Szevasztok, fekete lőporos lövészek! A mai videónak az apropója az, hogy az elmúlt alkalom óta, amikor ugye az Uberti revolverrel a maximális pontosságot keresgéltem, számos kérdést tettetek fel nekem avval kapcsolatosan, hogy oké, hogyha nagyon pontosan kiporciózom a töltetet, akkor ilyen pontos a fegyver, de mit tud egy szolgálati tölténnyel? Mert hogy ne felejtsük el, hogy az amerikai polgárháború idején, amikor ezek a fegyverek szolgálatban álltak, akkor azért nem porciózták ki 10 grainre a lőportöltetet, ahogy nem nagyon válogattak a lövedékek között sem, azt használták, ami éppen volt. Úgyhogy ez adja az apropóját ennek a mai történetnek, de még mielőtt tovább mennénk, az a kérésem, hogy lájkoljátok a videót, iratkozzatok fel a csatornára, kommenteljetek, mert az segít majd, hogy minél több emberhez eljusson az a gyönyörű szép sport, amit mi űzünk. Jó kérdés persze, hogy ezeknek a szolgálati tölteteknek mi volt a feladata. Nyilván nem az, hogy maximális pontosságot érjenek el, sok tényezőt kellett figyelembe venni, például, hogy a lövedék az egy bizonyos távolságig képes legyen megölni egy ellenséges katonát. Rosszul hangzik, de összes hadifegyvernek ez volt a célja, és ma is sajnos ez. Foglalkoztak avval a kérdéssel, hogy ez gyorsan legyen gyártható és olcsón legyen gyártható, valamint foglalkoztak azzal, hogy egy adekvát pontosságra legyen képes a fegyver, magyarul nem a tűpontosságot keresték, nem lyukatjukba akartak lőni ezzel a fegyverrel, hanem igazából az volt a kérdés, hogy egy megfelelő távolságban az ellenséges katona eltalálható-e vele. Úgyhogy ennek megfelelően azt gondoltam, hogy elkészítem azokat a töltényeket, amelyeket az amerikai polgárháborúban használtak. Még hogy pontosabb legyek, akkor a Colt gyár által készített revolver, 36-os revolver töltényeket készítettem el, amit még ilyen szép kis dobozba is beletettem. Nézzétek, milyen szép. Egy ilyen kis kartonban 6 darab töltényt kapott a katona. Nézzétek, milyen szépek. És ezek a kis papírtöltények, mert hogy ezek papírtöltények voltak, ezek olyan palásttal rendelkeztek, amely a lőporgázók hatására elégett a kamrában. Ez egyébként egyszerű, vékony selyempapír, és ez is egyébként távozik majd a kamrából, tehát a maradékai nem maradnak ott. Ezek nagyon könnyen elkészíthetőek egyébként. Van hozzá egy nagyon aranyos kis szerszám, gyert meg is mutatom, hogy hogyan kell ezeket megcsinálni. Ezek természetesen még 100%-ig nincsenek kész. Látjátok, hogy milyen szép fényesek a lövedékek még ebben a töltényben. Ez azért van, mert hogy erre majd még kenőanyag fog kerülni. Egy olvasztott kenőanyagba fogom majd belemártani kifejezetten a lövészet előtt. Ugye ennek sok szempontból szükséges a fekete lőporos lövészet tekintetében ez a kenőanyag. Puhán tartja a szennyeződést, valamint szigeteli is a kamrákat, és lázgyújtás nem fog tudni kialakulni. Maga a töltény egyébként egy olyan lövedékkel van elkészítve, amely egy egészen pontos másolata az eredetinek, és tulajdonképpen mindenféle ballisztikai rekonstrukciójának ez az alapja, hogy rendelkezzünk egy eredeti, vagy annak megfelelő fegyverrel, valamint rendelkezzünk olyan lövedékkel, amelyet annak idején kilőttek belőle, hiszen csak akkor fogjuk megtudni, hogy pontos-e a rendszer, avagy nem. A lőportöltetet nagyjából ismerjük, ez körülbelül 15 grain svájci 3F-es lőporral helyettesíthető, hogy ezek a töltények is abból vannak töltve, de a lövedék az különlegesebb ennél, ez az Erasgon féle lövedékeket használom hozzá, ezek 380-as átmérőjek, tehát igazából szép nagy átmérőjek, egészen biztos, hogy minden kamrába passzolnak majd, túlméretesek lesznek benne, és 126 grain tömegűek, és ez egy egészen pontos 100%-os másolata az eredeti amerikai polgárháborús Colt által gyártott töltényekhez használt lövedéknek. Magát a lövedéket egyébként úgy hívták a korszakban, hogy picket ball. Az érdekessége az az, hogy van egy ilyen összehúzott része, tehát itt a talpát, hogyha megnézitek, akkor az kisebb átmérőjű, mint a teteje. Ez azért van, hogy a papírtölténynek a palástját ide lehessen rögzíteni, ragasztani egyébként, valamint, hogy könnyen beleüljön majd a lőporkamrákba. Ez a betöltést tudja majd segíteni számunkra. A papírtöltények elkészítése egyébként nem nagy ügy. Egy pár éve készítettünk ehhez egy nagyon aranyos kis készüléket, amivel nagyszerűen pont a kamraméretre lehet elkészíteni ezeket. A papír, amit használunk hozzá, az lehet bármilyen vékony papír. Igazából azt kell elérjük, hogy ennek a maradványai ne maradjanak ott a töltényűrben, tehát érdemes vékony papírt használni hozzá. Amit én használok, az vagy cigarettapapír, vagy pedig hajcsavaró papír, de bármilyen vékony selyempapírral működhet. Figyeljünk arra, hogy amikor a ragasztót a papírra felkenjük, akkor az ne folyjon túl, mert hozzáragadhat a formerhez, ez a kis műanyag rúdhoz a papír, és ha nehéz leszedni, akkor nyilván nem tud tovább haladni a tölténykészítéssel. A tölténynek a végét az szintén egy felragasztott papírdarabbal zárjuk le. Ezt fogja majd a csappantyúlánk átégetni, magyarul ezt a töltényt nem kell megnyitni, amikor betöltjük, hanem úgy, ahogy van, tulajdonképpen belepréselhető a kamrába. A készülék másik darabja, ez a bizonyos fablokk, amiben egy kónikus furat van, ebben formázzuk meg a töltényt. Ha előtte viasszal bekenjük a műanyag formert, akkor sokkal könnyebb kihúzni. A lőportöltetünk az 15,3 grain 3FG svájci lőpor lesz. Ezt most le is ellenőrizzük mérlegen, hogy teljesen pontos legyen töltényről töltényre a töltésünk.
És amikor ebben megvagyunk, egy picikét összerázzuk a lőportöltetet, hogy leüljön szépen egyenletesen, és jöhet a lövedék. A lövedék tehát az Eroszgon-féle lövedék lesz, amelynek a sarkantyú részét ragasztóval fogjuk vékonyan bekenni, nem kell rá sok ragasztó egyébként, tehát figyeljünk arra, hogy tényleg csak egy vékony réteg legyen rajta. Ez fogja majd a papírhüvelynek a szájában benne tartani a projektilt. És ha ezzel meg vagyunk, akkor a másik oldalról óvatosan nyomjuk ki a kész töltényt. Az ujjunkkal hengergessük rá egy picikét még a papírhüvelynek a szájrészét, hogy biztosan fogjon. És meg is van a töltény. Ezt már csak bele kell majd mártsuk kenőanyagba. Tehát az eredetinek megfelelő töltényünk most már van, de én szeretném még érdekesebbé tenni ezt a mai videót, ezért 3 darab revolverrel készültem. Először is engedjétek meg, hogy megköszönjem a fegyvervideo.hu stábjának a segítséget, akik egy teljesen gyári állapotú, vadonatúj 1861-es Pietta névi Colt revolvert adtak számomra kölcsön. Ez lehetővé teszi majd, hogy a következő részben egyébként ennek is megtaláljuk azt a maximálisan pontos töltetét, amit az Ubertinél már megtettük. Úgyhogy izgalmas lesz majd a következő rész is, amit majd egyébként a fegyvervideós kollégákkal közösen forgatunk le, amelyben a 2 revolvernek a pontosságát fogjuk egymásnak ereszteni, meg egyébként a használatával kapcsolatos egyéb sajátosságokat fogjuk vizsgálni. Tehát ez lesz az egyik példány, köszönöm szépen a segítséget, nézzetek be a fegyvervideo.hu-ra, YouTube csatornájukon számos felvételt találtok, egyébként történelmi fegyverekről is, nagyon jó kis informatív csatorna. A másik fegyver, amit használni fogunk, az ennek az Uberti tesója lesz. Ez a 1861-es Uberti revolver, amit ugye az előző részben már láttatok. Ennek a pontosságáról gömblövedékkel már meggyőződtünk, de kupos lövedéket meg én sem lőttem vele, úgyhogy megmondom őszintén, hogy ez számomra is egy izgalmas kérdés lesz, hogy mire képes a fegyver. És hogy még izgalmasabb legyen a játék, van egy eredeti is. Ez évek óta ez a fegyver a tulajdonomban van. Ez egy amerikai polgárháború alatt gyártott 1861-es eredeti Colt névi revolver. Szép állapotban van a fegyver, tehát semmiképpen nem mondanám azt, hogy gyűjtő, illetve így akár lövés szempontból egy rossz fegyver lenne, de azért a csöve az már nem olyan, mint ami ennek kellene, hogy legyen. Hogyha ezt szeretném valahová bekategorizálni, azt mondom, hogy 80%-os. Az látszik rajta, hogy ez egyszer nagyon, sajnos a csőbelső egyszer nagyon megkorodált, és azt kitakarították belőle, úgyhogy a húzagolása az már nagyon-nagyon kevésbé látszik. Úgyhogy valószínűleg nem ez lesz a legpontosabb az összes közül, de azért egy tök jó játék, hogy egy eredetihez is hozzá tudjuk hasonlítani ezt a 2 reprodukciót. A mai nap feladata tehát nem az, hogy minden egyes fegyver esetében a maximális pontosságot meghatározzuk, hanem azt megnézzük, hogy a szolgálati tölténnyel melyik mire képes. Egyébként a Pietta revolver először van a kezemben, megmondom őszintén, és meg kell, hogy mondjam, hogy egy nagyon jól elkészített fegyver. Nagyon fontos a szerkezete, nagyon szép folyós a működése a Stuckernek, tehát azt kell, hogy mondjam, hogy egy jó minőségű fegyver ez is. Nincsen semmiféle olyan érzésem, hogy bármelyik a 2 replika közül a másikkal szemben nem lenne fair ellenfél. Amit viszont lehet rajta látni, hogy talán az eredetihez képest egy picit jobban eltér, mint az Uberti. Például a csőhossz nézzétek meg, ez egy fél hüvelykkel hosszabb, amiatt egy picit furcsa is a kinézete nekem, de ez mondjuk szubjektív teljesen. Valamint az Ubertinek a vonalait én finomabbnak látom, és közelebbinek látom az eredetihez, tehát hogyha mondjuk ilyen történelmi replikát kerestek, akkor lehet, hogy az Uberti egy picit jobban hasonlít, persze ez szubjektív egyébként, és semmiképpen nem akarom az ilyen érzéssel kapcsolatos dolgokat rátok erőltetni, nézzétek meg, fogjátok meg mind a 2-t, és az alapján döntsetek. Az biztos, hogy az Ubertiknek a feliratai, azok a dobtengely a töltőkar alatt helyezkednek el, tehát nem látható helyen. A Pietta viszont a csőnek az oldalára teszi a Black Powder Only meg a gyártói feliratot, ami azt jelenti, hogy ezeken jobban látszik. Tehát, hogyha picit így a történelmi hűséget kérnénk számon ezeken a fegyvereken, akkor ez a Ubertit én közelebbinek találom. De még egyszer mondom azt, hogy kinek milyen érzete van, vagy milyen preferenciái vannak, ezek tök magánügyek, úgyhogy ne hallgassatok rám, azt vegyétek, amelyik egyébként számotokra kényelmesebb és kellemesebb. A szerkezete mind a 2 fegyvernek egyébként tök jó.
De vannak közöttük a csőhosszon kívül még egyéb mérhető különbségek, én viszont ezekkel szeretnék foglalkozni, ezeket szeretném nektek bemutatni. A csappantyús revolverek esetében nagyon fontos, hogy a kamra átmérője, valamint a cső barázdák közmért átmérője harmonizáljon egymással. Magyarul a kamra körülbelül akkorára kaliberezze a lövedéket, amekkora a cső barázdák közmért átmérője. Kezdjük az eredeti megmérésével. Az eredeti ebből a szempontból egy picikét nehéz eset, hiszen nincsen jó állapotban a csöve. A cső ki lett tisztítva, hiszen valamikor megrosdásodott, ennek köszönhető, hogy a barázdák közti átmérője az 0,385 ezred hüvelykes, ami eléggé nagy. A kamra viszont 0,377-re kaliberezi a lövedéket, tehát 8 ezreddel kisebbre, mint ami kéne a csőhöz. Hát ettől valószínűleg nem várhatunk el maximális pontosságot. Az Uberti esetében azért jobb a helyzet, itt a cső barázdák közmért átmérője 375-ös, a kamra pedig méréseim alapján 374,5 ezred, 10 ezred hüvelykre helyesebben szólva kaliberezi a lövedéket, ami azt jelenti, hogy szinte pontosan megegyezik. A Pietta esetében van egy kis különbség, ott a cső barázdák közötti átmérője 0,371 ezred hüvelyk, ami azt jelenti, hogy erre kellene kaliberezni a lövedéket, de a kamra ennél szűkebb, 0,368-as, ami azt jelenti, hogy egy picikét kicsi lesz ez a lövedék. Ugyanakkor a cső oromzatok közmért átmérője az 365-ös, ami azt jelenti, hogy hiába kaliberezi le 368-ra a lövedéket a kamra, a húzagolás még mindig meg fogja fogni, tehát valószínűleg ez működni fog. Érdemes pár különbséget megvizsgálni a fegyverek között. Nézzük először a húzagolásokat. Tehát az eredetinek a húzagolása, ez egy progresszív húzagolás, ami azt jelenti, hogy lassabb a csőfarnál, mint a torkolatnál, tehát folyamatosan gyorsul. És azt is lehet látni, hogy hát nincsen túl jó állapotban. Az Uberti esetében, ez az Uberti esetében szép fényes húzagolásunk van, és a húzagolás emelkedése az egy fordulat 19 hüvelyk alatt, tehát eléggé gyors. Ez egyébként céllövészet szempontjából szerintem nagyon fontos. A Pietta húzagolás, ami szintén igen szép, eleme sokkal lassabb. Ez egy fordulatot tesz meg 30 hüvelyk alatt, tehát ennek az emelkedési szöge az jóval kisebb, ami azt jelenti, hogy nagyobb tölteteket igényel majd, és talán kúpos lövedékkel nem annyira jó, mint mondjuk az Uberti. Érdemes azt is megnézni, hogy milyen különbségek vannak a töltőkarok között. És miért fontos ez? Hát azért, mert a kúpos lövedéket, hogy központosan vezessük be a töltényűrbe, ahhoz ilyen mély bevágás kell, mint ami az eredetin van. Ez szépen ráül a lövedéknek a kúpjára, és gyakorlatilag teljesen tengelyben tudja bevezetni a kamrába. Ugye eléggé nagy erőt fogunk kifejteni, amikor ezt belepréseljük, úgyhogy fontos, hogy a lövedék az teljesen központosan tengelyben menjen bele. Az Uberti ezt másolta le. Itt lehet látni, hogy ott is igen mély ez a bevágás, nagyszerűen illeszkedik a kúpnak a tetejére. A Pietta esetében viszont úgy látszik, hogy inkább gömblövedékhez tervezték a fegyvert, ugyanis a bevágás az egészen sekély. Tehát, hogyha én kúpos lövedéket szeretnék ebből a fegyverrel lőni, akkor biztos, hogy ezt kimélyíteném, hogy megfelelő precizitással tudja a kamrákba vezetni a lövedéket. Ez azért is fontos, mert hogy szűkebb a kamrája a Piettának, tehát még nehezebb lesz majd a lövedéket besajtolni. Érdemes megnézni azt is, hogy a tengelyhossz, ami igen fontos a pontosság szempontjából, hogy néz ki. Ez az eredeti, tökéletes, egy vonalban van gyakorlatilag a két felület, ami azt jelenti, hogy tökéletes a tengelynek a hossza. Nézzük ugyanezt az Ubertinél. Ez is tökéletes. És nézzük a Piettát. Ez is tökéletes. A Pietta egy picit kotyogósabb egyébként, olyan cuppanós az Uberti, ez meg egy picit kotyog rajta, de ez egyébként nem fog számítani semmennyit szerintem. Úgyhogy mind a három jó. Minden fegyver esetében a lövészet tiszta csővel indul, ami azt jelenti, hogy az olajat kihúztam a csőből, valamint a kamrákból is eltávolítottam. Minden egyes kamrán elsütöttem egy-egy csappantyút, mind a Pietta, mind az Ubert és mind az eredeti revolver esetében, és a töltést csak utána kezdtem meg. Első fegyverünk az eredeti revolver, és azt kell, hogy mondjam, hogy nagyon kényelmesen tölthető ezzel a tölténnyel, tökéletesen illeszkedik a töltényűrbe, és nagyon könnyű a töltőkar segítségével a kamratorkolaton átnyomni azokat.
A lövedék kisebb átmérőjű fenékrészének köszönhetően és a töltőkar mély bevágásának köszönhetően nagyon szépen központosan bevezethetőek a töltényűrbe egy egyszerű, közepes erősségi nyomás segítségével. Ballisztikai radar segítségével rögzíthetjük a torkolati sebességeket, hiszen annak változása hatással van a szórásképünkre. $230. 230 méter per szekundum. $206. 206 méter per szekundum. $197. 97 méter per szekundum. $207. 207 méter per szekundum. $222. 222 méter per szekundum. $185. 185 méter per szekundum. A nagy torkolati sebesség ingadozás jól mutatja, hogy a csövünk kopott, és folyamatosan gázt vesztünk, mert a lövedék nem tud tömíteni rendesen. És ez jól látszik a szóráson is. 25 méteren ez még talán elegendő ahhoz, hogy eltaláljunk egy ellenséges katonát, de versenyre tökéletesen alkalmatlan. Minden esetre örülünk, hogy van még ilyen szép régi fegyverünk, amely lőképes állapotban van. Nézzük, mit tud a Pietta revolver ugyanezzel a tölténnyel. Az Eraz gombféle lövedékekkel szerelt papírtöltények betöltése nem könnyű a szűk Pietta kamrákban. A lövedék leszűkített fenék részére ragasztott papírréteg miatt igen nehezen illeszkedik, ami miatt már az első lövedéket sem sikerült tengelyben benyomnom. Nehezíti a helyzetet, hogy a töltőkar sem vezeti meg a lövedéket, mivel nem illeszkedik a kupra, ellenben szétnyomja azt teljesen. A töltéshez pedig igen nagy erő kell, mivel a kamrák erős karikát vágnak a 380-as átmérőjű lövedékekből. Az elsőre betöltött lövedék olyan mértékben deformálódott, hogy el is döntöttem, ez nem számít majd bele a szórásképbe. Épp úgy, ahogy az eredeti revolver, valamint az Uberti replika esetében, itt is a csappantjukat érdemes egy kicsit összenyomni lencse formára, hogy biztosabban maradjanak a lőkupokon. No, nézzük, mit tud a Pietta revolver. A kamerák forognak, a ballisztikai radar pedig éles. Induljon a lövészet. $232. 232 méter per szekundum, és ez volt a hibásan töltött kamra. $275.
275 méter per szekundum. Hát ez elég nagy plusz. $259. 259 méter per szekundum. $267. 267 méter per szekundum. $251. 251 méter per szekundum. $251. 251 méter per szekundum. A szóráskép finoman szólva sem lett sárkányos, de ennek oka nem a fegyver minősége, hanem a szolgálati lövedéktípus és a kamrák, valamint a töltőkar inkompatibilitása. A polgárháborús lövedékkel szerelt papírtöltény tehát nem barátja ennek a vasnak. Jó kérdés, hogy miért volt ennyire pontatlan a papírtöltényekkel ez a revolver, mert hogy semmi nem indokolja ezt, tehát ennek egy tök jó csöve van, tök jó szerkezete van a fegyvernek. A pontatlanságnak az oka ebben az esetben az volt, hogy 2 olyan technikai paramétere van ennek a fegyvernek, amely más, mint az Ubertin és az eredetén. Egyrészt ugye szűkek a kamrák. Ez azt jelenti, hogy a lövedéket, a papírpalásttal a lövedéknek ezen a sarkantyúján, ezen az alsó részén egyszerűen nem lehet beleilleszteni megfelelően ezekbe a töltényűrökbe, ami azt jelenti, hogy nagyon nehéz deformálás nélkül megindítani a lövedéket. Egyszerűen a papírpalást nem engedi. Majd a következő sorozatban egyébként megpróbálom ezért meztelenül lőni a lövedékeket, magyarul leszedem róluk a papírpalástot, és akkor valószínűleg illeszkedni fog majd jobban a lövedéknek a sarkantyúja. A másik problémát jelenti a töltőkarnak a kialakítása. Az Ubertin és az eredetin ugye a töltőkar az egy mély, ilyen kúpszerű bevágással rendelkezik, ami teljesen centrumban, tehát tengelyben tudja bevezetni a lövedéket a kamrába. Ez segíti az is, hogy mind a 2 kamra, az eredeti és az Uberti kamra is nagyobb átmérőjű, tehát azt szépen be lehet vezetni, viszont a Pietta esetében gömblövedékhez van kialakítva ez a kis tolórúd, ez a kis dugattyú, ami azt jelenti, hogy a kúpos lövedéknek a csúcsát egyrészt deformálja, másrészt pedig nagyon nehéz vele központosan betölteni. Gömblövedékhez egyébként egészen biztos, hogy jó, tehát avval nem kell, hogy probléma legyen, ezt majd szerintem látjuk a következő részben. De hogyha kúpos lövedéket szeretnék ebből a fegyverrel lőni, akkor ezt a 2 dolgot mindenképpen módosítanám. Egyrészt egy fegyvermesterrel feldőrzsárasztatnám megfelelő átmérőre a kamrákat, másrészt pedig a töltőkart is módosítanám. És utána ez is valószínűleg ugyanezt tudnám. Same bullets. Nézzük, hogyan viszonyul az Uberti 1861 névi revolver a papírtöltényekhez. Ez esetben a betöltés köszönhetően a nagyobb átmérőjű kamráknak sokkal könnyebb. A töltőkar tolórúdjának mély bevágása pedig szépen vezeti tengelyben a lövedékeket a kamrába. Sokkal vékonyabb a levágott ólomgyűrű is, ami azt igazolja, hogy jobban illeszkedik a kamra átmérője a lövedék átmérőjéhez. That is much easier to load. As I told you before, I have to squeeze the A csappantyúkat itt is lencse formára összenyomtam, azért, hogy biztosabban üljenek a lőkupon. Erre azért van szükség, hogy a hátulról kialakuló láncgyújtást meg tudjuk akadályozni. Kamerák forognak, radar éles, mehet a lövészet. Let's fire. Acquisition error. Rögzítési hiba.
240. 240 méter per szekundum. $239. 239 méter per szekundum. $232. 232 méter per szekundum. $235. 235 méter per szekundum. $234. 234 méter per szekundum. Az Uberti 1861 névi revolver bőven 9-es szóráson belül maradt az eredeti töltény reprodukciójával, ami egy szolgálati fegyver, illetve szolgálati töltény esetében teljesen megfelelő, még mai viszonylatban is. Powder dispenser level. A Pietta revolver persze nem hagyott nyugodni, ezért, ahogy említettem, adtam még egy esélyt a fegyvernek. Ez esetben a lövedéket nem papírtölténybe csomagolva, hanem önállóan töltöttem be. A lőport töltetet ugyanazzal a mércével mértem ki, mint amivel a töltényeket készítettem. Az illeszkedés így közel pontos volt, vagyis annak ellenére, hogy a töltőkar nyomórúdjának bevágása nem illeszkedik a lövedék csúcsára, sokkal pontosabbá vált betöltése. A kamrához képest ugyanakkor még mindig igen nagy a lövedék átmérője, aminek bizonyítéka, hogy szép vastag gyűrűket nyír le a kamra pereme a lövedék betöltésekor. A lövedékek feletti részt szekérféle revolverzsírral töltöttem ki, ahogy azt egyébként is szoktam tenni csappantyús revolverek esetében. This is the same kind of chariot loop that I used for many years with success with my percussion revolvers. A kamerák forognak, nézzük hát a Pietta második lehetőségét. Hopp. Okay. 235. 235 méter per szekundum. Acquisition error. Rögzítési hiba. Acquisition error. Megint egy rögzítési hiba. $231. 231 méter per szekundum. $231 again. Ismét 231 méter per szekundum. Nah. $233. 233 méter per szekundum. And I can already see that it is better. A hibát valóban a papírtöltény okozhatta, ugyanis a fegyverszúrása jelentősen csökkent.
Na ez már itt sokkal jobb volt, tulajdonképpen a fegyver szórása az lecsökkent oda, ahol az Uberti fegyvernek a szórása volt a papírtölténnyel, tehát mind a kettő kb. 9-esnyi szórást lőtt. Az Uberti fél centivel kisebb, egyébként ez elhanyagolható különbség. Na de hogy teljesen korrektek legyünk, és ugye az azonos feltételeket mind a kettő irányban tudjuk biztosítani, ezért most az Ubertivel is lőni fogok egy sorozatot úgy, hogy a papírtöltény helyett a lövedékeket azokat palás nélkül töltöm be, és 15 grain 3 FG lőporral pontosan ugyanolyan rendszerben, ahogy a Piettát megtöltöttem, ki fogom lőni ezt a fegyvert, és megnézzük, hogy akkor milyen szórásra képes az Uberti Repro. $220. 220 méter per szekundum. $218. 218 méter per szekundum. $215. 215 méter per szekundum. $221. 221 méter per szekundum. $215. 215 méter per szekundum. $214. I think that's it. 214 méter per szekundum. Az Uberti 1861 névi revolver gyors húzagolása tette a dolgát, szépen stabilizálta a lövedéket és produkálta olyan szórásképet, amely akár egy versenyfegyvertől is elvárható. Igen, egységes képet mutatott a torkolati sebesség is, mely mindössze 6-7 méter per szekundumos tartományban mozgott. Hát azért ez durva. Tehát azt kell, hogy mondjam, hogy én sem vártam, hogy ennyire pontos lesz a fegyver. Ugye 1.19-es a húzagolása, tehát gyorsabb a húzagolása a fegyvernek, ami kubos lövedékekhez jobban megfelel. A Pietta esetében egyébként emelni kellene a töltetet valószínűleg ahhoz, hogy szűköbb legyen ez a szóráskép. A 36-osok esetében viszont ez csak korlátozottan tehető meg, tehát olyan 17, 18, 19 grain esetek bele lehet még tenni, de többet már sokkal nem. Tehát olyan drasztikusan a lövedéksebességet nem nagyon tudjuk emelni, hogy a 1.30-as Pietta húzagolás stabilizálni tudja ezt a lövedéket, de azért lehetne még vele mókolni. Finomabb lőporral, finomabb szemcseméretű lőporral biztos, hogy tudunk még hozzáadni egy pár 10 méter per szekundumot. Az Uberti viszont egészen kitűnően lőtt ebben a töltettel is, és ez egy szolgálati töltet. Tehát 4 lövés egy lyukban, plusz ez a 2 is tulajdonképpen a 10-es szórás környékén. Azt kell, hogy mondjam, hogy egyszerűen tökéletes. Bármelyik mostani szolgálati fegyvertől elvárható, sőt nem, hogy elvárható, hanem csodálatos lenne, hogyha ilyen szórásra lenne képes. Ugye ez a Ranson Rest, ez nagyon jól dolgozik, ez nagyon jól kiveszi az emberi tényezőt ebből a történetből. És
akkor feltehetjük azt a kérdést, hogy akkor most ez azt jelenti, hogy az Uberti pontosabb-e, mint a Pietta. Ezt még mindig nem tudjuk, hölgyeim és uraim, ezt majd a következő részben fogjuk kideríteni. Az egészen biztos, hogy a szolgálati tölténnyel az Uberti jobban viselkedett, ez a fegyver mind a betöltés tekintetében, mind pedig a pontosság tekintetében, és a húzagolás tekintetében jobban megfelel a kúpos lövedékkel szerelt töltényhez. A Pietta viszont valószínűleg a gombylövedéket kell, hogy preferálja jobban, hiszen lassabb a húzagolása. Úgyhogy ebben tulajdonképpen csak azt nézzük, hogy ebben az egy töltéssel az Uberti volt a jobb, de a Piettánál is meg kell, hogy tudjuk, találjuk majd azt a pontos töltést, amivel lyukba szórást tud lőni. Úgyhogy ez a következő résznek a feladata lesz. Szóval maradjatok velünk, mert a következő alkalommal azt fogjuk megnézni, hogy a lehető legpontosabb töltéssel a két fegyver az hogyan tud egymás ellen versenyezni. Azt már a fegyvervideós kollégákkal fogjuk majd felvenni. Külön köszönöm nekik még egyszer, hogy biztosították ezt a revolvert. Tényleg nagyra értékelem, hogy ezt a tesztet egyáltalán végre tudtuk hajtani, mert nélkülük egyébként ez nem ment volna. Süketelhetik én arról, hogy melyik milyen pontos, ha nem tudjuk kipróbálni. Szóval, hölgyeim és uraim, iratkozzatok fel a csatornára, ne felejtsétek el lájkolni, illetve kommentálni a videót, és egyébként látogassatok el a kapszli.hu-ra, a magyarországi előtöltő fegyveres lövészet és vadászat, valamint a lőszertöltés szakértőjéhez. Hölgyeim és uraim, a következő alkalomig mindenkinek nyugi, és tartsátok szárazon a puskaport.